Az 1989-es és 1990-es év magyarországi eseményei, amit együtt rendszerváltozásnak nevezünk, a magyar történelem több nagy fordulópontja közül az utolsó volt. Ekkor, egy év leforgása alatt alakult át békésen a második világháborút követő időszakban kialakított kommunista pártállami rend és a szocialista alapelveket követő gazdasági szerkezet. Ehhez a változáshoz egymásra ható, egymást ösztönző külső és belső körülmények egyaránt hozzájárultak. Külső körülmény volt például, hogy a hidegháború, vagyis a szovjet-amerikai rivalizálás a kommunista szuperhatalom nyilvánvaló vereségével zárult. A Szovjetunió és az érdekszférájába tartozó szocialista országok egyszerűen nem tudtak lépést tartani abban a fegyverkezési versenyben, amit az Egyesült Államok rájuk kényszerített. A szovjet hadipart az amerikaiak teljesíthetetlen elvárások elé állították, amivel a kevésbé hatékony szocialista gazdaságot egyszerűen csődbe juttatták. A szuperhatalmak között addig fennálló több évtizedes erőegyensúly az 1980-as évekre felborult, és a Szovjetunióban és a közép-kelet-európai szocialista országokban is válságos gazdasági helyzet alakult ki. Az 1985-ben főtitkárrá választott Mihail Gorbacsov ugyan megkísérelte a rendszer teljes megreformálását, de ez nem az újjászületéshez, hanem a kommunista világ széteséséhez vezetett. 1989-ben Mihail Gorbacsov még mindig bízott a szocialista szolidaritásban és a keleti blokk országainak összetartó erejében, ezért bejelentette, hogy minden ország maga döntheti el, hogy milyen utat választ a jövőben. Ezzel nyíltan elvetette a korábban megfogalmazott Brezsnyev doktrinát, és a közép-kelet-európai szocialista országokban a szovjet csapatok külső beavatkozásától már nem kellett tartani. A szovjet-amerikai viszony kiéleződése egybeesett a közép-kelet-európai szocialista országok gazdasági válságával. A központosított gazdasági irányítás sehol, így a Kádár János által irányított Magyarországon sem volt képes a hatékonyság növelésére és a termelékenység bővítésére. A magyar gazdaság fejlődése megállt, és ez aláásta az életszínvonal politika alapjait, a kádári alkú lényegét. Ennek az ellensúlyozására a magyar állam nagy összegű külföldi kölcsönöket vett fel, amivel az állami költségvetés hiányát ugyan mérsékelni lehetett, de a rosszul megválasztott feltételek miatt Magyarország végül egy adósságspirálba került. Ez azt jelentette, hogy a magyar állam a korábban felvett hitelek törlesztéséhez is újabb hiteleket vett fel. Ezzel a módszerrel viszont, aminek belátható következményei csak később jelentkeztek, a pártvezetők el tudták fedni a társadalom széles tömegei elől a valóságot. Ráadásul a rendszerbe épített kisebb kedvezményekkel, mint például az utazási lehetőségek, a kulturális nyitottság, vagy a környező szocialista országokhoz képest élhetőbb viszonyok, a társadalmi bizalom az 1980-as évek végéig fenntartható volt. Magyarországon ezért sztrájkokra, utcai demonstrációkra vagy tömegmegmozdulásokra nem került sor. Ezzel szemben az értelmiségi körökben, a Magyar Szocialista Munkáspárton belül és azon kívül is elkezdtek megszerveződni azok a csoportok, amelyeknek tagjai a nem tetszésüket szűk körben, de már nyíltan kimondták. Az 1980-as években a párton kívüli ellenzéki csoportok két nagy tábor körül szerveződtek. A népi nemzeti irányzat a magyar kisebbségek ügyének hatékonyabb védelmét, a népességfogyás megállítását és a modern társadalom szociális problémáinak az orvoslását fogalmazta meg fontos feladatokként. Az ezzel párhuzamosan kialakuló másik ellenzéki csoportosulás a demokratikus, emberi jogi vagy urbánus irányzat volt, ami egy általánosabb nézőpontból az alapvető emberi és politikai szabadságjogok biztosítását sürgette. A két nagy ellenzéki irányzat mellett több kisebb csoportosulás is szerveződött, és létszámtól függetlenül mindegyikre igaz volt, hogy kezdetben az együttműködés és a hatalommal szembeni közös fellépés igénye jellemezte azokat. Annak ellenére, hogy a politikai rendőrség az ellenzékről pontos információkkal rendelkezett, Kádár János közvetlen utasítására az erőszakos fellépés velük szemben elmaradt vagy nagyon mérsékelt volt. Ennek oka, hogy Kádár nagyon vigyázott Magyarország nemzetközi jó megítélésére, amitől a külföldi kölcsönök is függtek, és úgy ítélte meg, hogy a rendszernek ki kell bírnia, ha itt-ott 3 tucat ember szájaskodik. Ezzel magyarázható, hogy az ellenzéki csoportok politikai mozgalommá, majd pártokká szerveződhettek a Kádár korszak utolsó éveiben. 1987-ben a Népi Nemzeti Csoport hozta létre az első legális ellenzéki szervezetet, amit Magyar Demokrata Fórumnak neveztek el.
1988-ban a Kommunista Ifjúsági Szövetséggel elégedetlen fiatalokból jött létre a Fiatal Demokraták Szövetsége. Míg ugyanebben az évben megalakult a Szabad Demokraták Szövetsége, újjáalakult a történelmi múltú Független Kisgazdapárt, amit a következő évben többek között egy másik történelmi párt, a Kereszténydemokrata Néppárt újjáalakulása követett. A Szovjetunió meggyengülése, a gazdasági helyzet kilátástalansága és az ellenzéki csoportok megjelenése együttesen olyan kihívást jelentett, amelyre az MSZNP vezetésének nem volt egységes, érdemi válasza. A kommunista elit ezért megosztottá vált. A Kádár János mögött felsorakozó, a hatalmi pozíciókat betöltő keményvonalasok elutasították a gazdaságot és még inkább a politikát érintő változásokat, tagadva a problémák súlyosságát. Velük szemben állt az ellenzékiekkel is gyakran együttműködő kritikus pártértelmiség, vagyis azok a kommunisták, akik különféle reformokkal akarták kezelni a helyzetet. Ez a párton belüli hatalmi harc csak évek alatt dőlt el, és az elitváltásra csak 1988-ban került sor. A kommunista vezetőtestületek teljesen megújultak, és elmozdították az MSZNP éléről az időskora és betegsége miatt lassan cselekvőképtelenné váló Kádár Jánost is. Az új kommunista vezetésnek szembe kellett néznie az egyre kilátástalanabb gazdasági helyzettel, és kísérletet tenni a hatalmi pozíciója megmentésére. Reformkommunista politikus volt Nyers Rezső és Posgai Imre, mindketten államminiszterek, Németh Miklós, aki a miniszterelnöki pozíciót töltötte be, és Medgyessy Péter a gazdasági ügyekkel megbízott miniszterelnök helyettes. Ők a keményvonalas álláspontot végképp háttérbe szorítva a fennálló szocialista rendszert menthetetlennek ítélték, és a demokráciába való békés átmenet megvalósítását tűzték ki célul maguk elé. A közvélemény és az ellenzéki mozgalmak számára az első nyilvános jele a párton belüli irányváltásnak egy a Kossuth Rádió 168 óra című műsorában elhangzó rádióinterjú volt 1989. január végén. A beszélgetésben Posgai Imre, mint a Történelmi Albizottság munkacsoportjának vezetője, az 1956-os forradalmat nem ellenforradalomnak, hanem népfelkelésnek nevezte, amivel az addig érvényben lévő hivatalos kommunista értelmezést felülírta. Pár hónappal később az MSZNP vezetői nyíltan elismerték a többpártrendszer szükségességét, és javaslatot tettek arra, hogy a kommunista párt és a kormány képviselői kezdjenek tárgyalásokat az ellenzékkel a hatalom megosztásáról és a demokráciába való békés átmenet forgatókönyvének kidolgozásáról. 1989 tavaszán már a hatalom beavatkozása nélkül lehetett megünnepelni március 15-ét, aminek az eseményeit a magyar televízió egyenes adásban közvetítette. Az ellenzéki szervezetek megemlékezésén legalább 100 000-en vettek részt, és a tömeg előtt felolvasott 12 pont követelései között a jogállamiság, a demokrácia, a nemzeti önrendelkezés és a szabad választások biztosítása mellett szerepelt a szovjet csapatok Magyarországról való kivonásának követelése is. A rendszerváltozás programja ekkor körvonalazódott ki először a magyar társadalom széles tömegei előtt. Egy héttel később a 8 legfontosabb ellenzéki szervezet megalakította az ellenzéki kerekasztalt, hogy egyeztessék és a tárgyalásokon majd eredményesebben képviseljék álláspontjukat a hatalommal szemben. 1989. június 16-án Nagy Imre és társainak ünnepélyes újratemetése a magyar társadalom egészét megérintette. Az 1956-os forradalom miniszterelnökének és társainak, Maléter Pál egykori honvédelmi miniszternek, Gimes Miklós újságírónak, valamint Szilágyi József titkárságvezetőnek az újratemetésére 31 évvel a kivégzésük után került sor. Ez az esemény az egyik legnagyobb hatású, szimbolikus történése lett a rendszerváltozásnak. Kádár János az MSZNP főtitkáraként egy amerikai televíziónak adott interjúban 1988 tavaszán még úgy nyilatkozott, hogy Nagy Imrét nem lehet rehabilitálni. Másfél évvel később a hatalomtól teljesen megfosztott Kádár mégis megérte az uralma alatt kivégzett egykori miniszterelnök hatalmas tömeget megmozgató újratemetését. Az esemény a budapesti Hősök terén tartott ünnepélyes megemlékezéssel indult, ahol a beszédet mondók között tűnt fel Orbán Viktor, a Fidesz ügyvivője. A fiatalok nevében beszélő Orbán határozott antikommunista kiállásával és a szovjet csapatok mielőbbi kivonulásának követelésével hívta fel magára az ország figyelmét. A látványos eseményekkel párhuzamosan, de a nyilvánosság kizárásával 1989 nyarán megkezdődtek az úgynevezett nemzeti kerekasztal tárgyalásai.
A 3 hónapos tárgyalássorozat célja az volt, hogy kidolgozzák a békés politikai átmenet szabályait. A Nemzeti Kerekasztal tanácskozásai 3 oldalú tárgyalások voltak, amiben az ellenzéki kerekasztal, az MSZNP képviselői és az MSZNP-hez közel álló társadalmi szervezetek vezetői vettek részt. A tárgyalásokon az MSZNP részéről Fejti György és Posgai Imre, míg az ellenzéki kerekasztal oldaláról Antal József, Szabad György, Orbán Viktor és Tölgyesi Péter játszott vezető szerepet. Az 1989. szeptember 18-án bejelentett megállapodás szerint a felek 6 törvényjavaslatban egyeztek meg. A javaslatok közül az egyik legfontosabb az 1949-es alkotmány módosítása volt, amiben Magyarország olyan köztársasággá alakul át, ahol maradéktalanul érvényesülnek a hatalommegosztás és a politikai demokrácia alapelvei. Döntöttek az Alkotmánybíróság felállításáról, aminek feladatai közé tartozik a jogszabályok előzetes és utólagos vizsgálata, az alkotmány értelmezése, valamint az állam és az önkormányzatok között felmerülő hatáskori viták megszüntetése. A tárgyaláson döntés született a nagy politikai pártok működéséről és gazdálkodásáról, a büntetőtörvénykönyv módosításáról, és törvényjavaslatot fogadtak el a választójogról. Ez szerint a szavazati jog minden nagykorú, vagyis 18 éven felüli magyar állampolgárt megillet, a választás során pedig egyéni választókerületi képviselőre és pártra is lehet majd szavazni. A rendszerváltozás jogi átmenete szempontjából kiemelt jelentőségük miatt ezeket a javaslatokat sarkalatos törvényeknek is nevezik. 1989 őszén az Országgyűlés, amelynek tagjait még pártállami keretek között választották meg, megszavazta a sarkalatos törvényeket és több tucat további jogszabályt is elfogadott. A békés rendszerváltozás újabb meghatározó eseményeként 1989. október 23-án Szűrös Mátyás, az Országgyűlés elnöke, a parlament erkélyén állva kikiáltotta a Magyar Köztársaságot. Az új államforma bejelentésével a Kádár-rendszer közjogi értelemben is a végéhez ért. 1989. novemberétől megkezdődött a felkészülés a jövő évi választásokra, ami a demokratikussá váló viszonyok között a pártok versengését jelentette. A rendszerváltó hangulatban az állampárt bomlása elkerülhetetlenné vált, ezért a Magyar Szocialista Munkáspárt reformpárti tagjaiból megalakult a Magyar Szocialista Párt, ami egy korszerű, baloldali szocialista mozgalomként indult el a választáson. Az emberek bizalmáért, vagyis a hatalom megszerzéséért folytatott választási küzdelemben nem csak az MSZNP utódpártja és az ellenzék, hanem az ellenzéki pártok, elsősorban az MDF és az SZDSZ között is kiéleződtek az ellentétek. Az 1990-ben megrendezett első szabad választáson a 386 parlamenti mandátum 43%-át a Magyar Demokrata Fórum, 24%-át a Szabaddemokraták Szövetsége, 11%-át a Független Kisgazdapárt, 9%-át a Magyar Szocialista Párt, 5%-át pedig a Fiatal Demokraták Szövetsége és a Kereszténydemokrata Néppárt szerezte meg. Az új országgyűlés összetétele radikálisan átalakult, a képviselők 95%-ban kicserélődtek. A választás után kormányalakításra a relatív többséghez jutó MDF szerzett jogot, aminek Antal József történész múzeumigazgató volt a miniszterelnök jelöltje. Az abszolút parlamenti többség biztosítása érdekében Antal koalíciót ajánlott a Független Kisgazdapártnak és a Kereszténydemokrata Néppártnak, amit azok elfogadtak. Az így létrejött konzervatív nemzeti jellegű jobboldali kormánnyal szemben a demokratikus ellenzéket, a liberális elveket valló SZDSZ és Fidesz, valamint a szociáldemokrata elveket valló MSZP jelentette. Eleinte a kormány és az ellenzék között még volt együttműködés bizonyos kérdésekben, de később az ellenzék élesen kritikussá, durván bírálóvá vált. A kezdeti együttműködés kompromisszumos megállapodása volt, hogy az Országgyűlés Göncz Árpád szabaddemokrata politikust köztársasági elnökké választotta. Göncz Árpádot az 1956-os tevékenységért életfogytiglani börtönbüntetésre ítélték, aminek letöltése alól 1963-ban amnesztiával szabadult. A Kádár korszakban szabadfoglalkozású íróként, műfordítóként dolgozott. Irodalmi tevékenysége széleskörű, nevéhez fűződik többek között J.R.R. Tolkien a Gyűrűk ura című könyv és Ernest Hemingway a Folyón át a fák közé című regény fordítása. Göncz Árpád 1990 és 2000 között volt a Magyar Köztársaság államfője, nagy népszerűségnek örvendett emberi közvetlensége és demokratikus elkötelezettsége miatt. A magyar rendszerváltozás csak a tartalmát tekintve volt forradalmi,
A régi rendszer lebontása és az új megteremtése erőszakmentesen történt. Valószínűleg ez a legfontosabb oka annak, hogy más közép-kelet-európai országoktól eltérően Magyarországon sem elszámoltatásra, sem felelősségre vonásra nem került sor. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!